Sziasztok, figyeljetek ide! Maradj csöndben, mikor beszélek! Hallod? Ha ilyen kemények vagytok, menjetek ki ebbe, segítsetek az Eleckinek! Onnan menjetek ki a frontra, golyófogónak! Hát mehetedik senki cigányelek vagyok, csak szeretem mulatni a hajdára. Megszom a kapon, hogy volt ki. Csak azért nyomtam be azért, várjál már, mutogatsz nekem mindig loppál, mondja, miért nem mondom? Értem, miattatok 6 hónapot, váltettem egy évadást. Csinálni fogok. Egyenes nem tudok lépni. Rendezem, jó dolgok, bejlek haragudni. Berendezem, én most fogok. Na, itt van, várjál. Majd rólom az öcsémet, ne tiltsatok le az irítségbe. Nem live-ozok. Nem mutattam, hogy visszaveszem a helyemet. De nektek adom. Egyetek szerencsésem, hogy ne kapálni húszerelni. Mérkőzünk mágba tartja. Na, el kell dívni. Na, mi a helyzet? Legyetek kíváncsiak, Tavin Battár és Ábár vagyunk a galamb. Nem nyitok most be senki. És hol volt a bengiáka? Persze van. Nem nyitok be senkit. Behívjak valakit, úgy, amíg nem hallja, addig mondjátok. Behívjak valakit, addig. Nem vagyok Gyere, teljesen. megnézem, gyorsan, 28%, gyorsan meghívok valakit, megnézem, kit néznek a legtöbben. Kit néznek legtöbben? Mindenkit egy ember néz meg, 2 a tiszta szégyen. Add már, de most egy ízet nekem ajándék. Most kaptam egy kicsit tartós billetre. Mutatom nektek. Csak. Figyelj, csepesteni az X7. Nem merek vezetni, mert jogsimat nem adják vissza. Fáradt vagyok, basszony. Mi a térike főző? Addig nem fűzök le, hogy nem veszem magamnak egy S-osztályt, a szakállamat addig nem vágom le, hogy nem veszem meg a S63 AMG. Lehet, hogy térdig fog érni, vigyázzatok. Adom vissza a lecsót. Mindjárt körbenézek kicsit. Van neki oldala egyébként, Nem live-ozik róla. csak senkit se néznek gyerekek. Most kihez menjek be? A galamboshoz nem lehet. Miért nem? Többit meg nem lehet. Galambos várja, hát nem lehet hozzá bemenni, most néztem. De miért le van tiltva, hogy mi? Nem le van tiltva, nincsenek hívek. Nem lehet a galamboshoz bemenni, mert párbajozik. Nem tudok bemenni hozzá. Hiába írjátok a galambos. Ugye már, hogy sikítanak a gyerekek itt. Várja, hogy meglátták, segítenek a gyerekek. Csináljunk egy képet, bátyja. Azt a csinál. Sírtak Azt a a kisgyerekek. kerítésre felakadtak, Fölakadtak a kerítésre. Fölött ment innen a gyerek halott, és elkezdett videózni. Jaj, Sziasztok, sziasztok. Szlovákiája. inkább visszajön. Az eredeti jár, megmutatom. Kövessetek már engem is amúgy, felpipont oficiálulna. Kövessetek már. Az eredet... Ott az úr az eredet. Azt akarom. Nem kapcsolat máma. Az a baj, hogy az ünnepében is Ez az eredeti, ez. Várjatok, mert olyan telefonja van anyámnak, hogy 70 éve voltak ilyen telefonok. na, nem él anyádat, majd ültek. 70 éve adtak ki ilyen telefonokat, mint amik Áramat nem tudtam. Hogy mindenki kösse fel! Akadjáját és szépen meg a felesége bugyját! Mert nem sokára érkezik a lakatos Brando! És speciál mondja mindennek és kiabálja! Hogy amit ő tanít a világnak, azt nem lehet tanulni az egészen a lakatos Brandon! Nem figyelj! Itt, amit ő egyszer kitalál, azt nem utánok is tudják!
Olyan mi hoztam be? Itt mondja a fujáró! Adale, Sokan mondják érem. hogy igen jó képű, de nagyon rafinál. Lányok mondják, mindenki És kihajtál. akkor itt mondja, a TikTok-szám, alakazós Brandon! A pénz sosem fogja, és jönnek pénzem. Ne csak aki néz. Legyen szerencsés a valami, azok is jó, a járó Józsi. Napi külön, Az amerikai szállítás. Yo non tu me sabes, non hai ma concurenza, andiamo in brama. La vita t'avrà, basta che non lo so. Küldöttek lózsát, én meg küldöttek, te koszorú. Van egy kínadok, a trévan. Készülj fel a nyár. Legyenek szerencsések a szép cigányának, a győriek, a gercegiek. Di capi bugiando, vero mi sa che vuoi És akkor itt mondja, a TikTok-szám, alakazós Brandon! Minek voltam ilyen? És sosem fogja, zsebben a pénzem. Ne csak aki nézett helyén van az eszem. Stílus nem mindennapi különleges. Sajok érzik oda, aki ember. Poter giro parlo gan, molte dice ma quale buccia. Hai camagariti, riva, te la chiesa godo, Milyen ötlet? Jól indulaj, Káli. Dale, ya da caminando ciao. Andale che acá di capi bugiando. Vero messaggero, il mare. És akkor itt mondja, a TikTok-szám, alakazós Brandon! A pénz sosem fogja, zsebben fel a pénzem. Ne csak aki nézett. Mindenhol jó, de a legjobb, rögtön tovább. Mi van, öcsém? Code aki lehetett. Poter giro parlo gan. Molte dice ma quale buccia. Mindjárt megyek. Camagariti, riva, És itt mondja, a TikTok-szám, alakazós Brandon! Ahol megyünk már. A pénz sosem fogyál, van nálam 3000. Hallod? Fodrást intézzetek már nekem. Ma úgy nézek ki, mint himnuszból a barszós. Barszó. Hallottál? Ja, ez öcsém. Mert te sajnos sűrűn lehúzgálsz engem. Mennyi pénzt küldtek? Még nem tudom. Hogy nem lett? Dikát, kérdezek. Mert az jókat ahol 2-3. Jaj, Dikát. Ne egyél már hatodoknál minek esett? Alá pumpoltva a fejed, mit eszel? Zappelyek? Jaj, de lefogytam. Menjünk, fiam, meg... Mondott a galambos. Nehogy mondasz, semmit nem mondal, csak ruszítanak, fiam. Ez a kisgyerek még mondana bármit. Az a baj, mindenki ugrik mindenre. Azt hiszem, hogy Azt az ember... mondták, hogy nincsen szükségük a bátyámra. Hát nem... Nekünk sincs senkire. És nem értem, úgy csináltok, mint hogy a bátyámnak szüksége lenne akármelyikre. Hát nem látjátok, hogy nem is ő live-ozik? Rudén Vagy live 13 000, mert egyszer megláttátok, akkor kinek van szüksége kire? Akkor nem mindegy, nem mondok semmit. Hogyha ez azért, de azt nem értem. Ő csak megjelenik, és ti jöttök egy ilyen föl, senki nem kéri, hogy gyertek már, vagy én bejelölök mindenkit, hogy gyertek már, nézzétek már meg. Nem értem a logikát. Én nem akarok valakit nézni, nem nézem, hagyjon ütnek se. Csak Elgörgetem. le fog merülni anyám, mert olyan jó telefon. Á, te ilyen telefon. Dehogy merül az le, jó, az Élben. 25%. De miért van ennyi mitva? Miről beszélsz? Hangom le van véve. Odáig még látom, bazd meg. Már a galamb. Megye ide a veréb. Már a belép. Nem igaz. Miért nem A hagyjátok testvérem a galambos. Na, az a szerencsétlen gyerek. Adjátok a galambos öcsémet. Üzessen. Hát, egy rossz indulatú szava nem volt a bátyám felé. Azt mondják már, behívjam. Ki? Galambos.
Nem tudom behívni. De korlátozta magát, vagy mi? Csórok is gyerek. De nem tudom behívni. Pedig nekem megvan. Most párbajozik. Akkor ezért. Nem öli meg a bátyám, de hogy is, hát most miért Mi öli meg? ölné Hát meg? kisgyerek Ja, hozzá, hát gyerek. nem fog vele csúnyán beszélni. Addig még nem szemtelenkedik. Ki? Nem tudja. Lesz még fellépés a Szlovákiába? Lesz. Mindenképpen lesz szeptember 26-án. Fogok menni Szlovákiára. Csak most nagyon próbálom. Szól a bajnok, mindjárt jön, van egy kis dolga. Kocsit néz. Éppen kocsit néz. Hol van benne, hol van el? Most mondom, mindjárt jön. Én nem tudom, mindegy mit írtok be, hogy a galambos... Elment kipróbálni a kocsit. Nem kipróbálni. Mindegy mit írtok be, hogy a galambos ezt mondta, meg azt mondta, meg el azt mondta. Nem fogjuk elinni. Itt a hírműves testvérem is. Jól láttam. Hírműves testvérem, szólnak, ha itt vagy, ha nem, akkor vagy. Nem láttam. Semmit nem mondott el én. Nem tudom, az emberek miért ugranak arra, hogyha valaki csúnyát mond, nem így. Hívjál be. Ki az? Az ki az? Férjes asszonyok, meg ne írogassanak, hogy a bátyám írjon rájuk. A fény? Úgyse fog. Így van. Szeretik, amikor lángol a műs. Jó gyerek a galambos, hogy ne, hát egy rossz szava nem volt a bátyám felé. Nagyon jó lett a gindó, köszönöm szépen. Nem soká jön vissza a bátyám, várjátok meg. Elment Mert itt kipróbálni a BMW-t. majd nem soká itt lesz velem. Oliviát szeretitek, hogy ne? Most ő Szeressük. az anyócsának, most megy az anyósa mindjárt oda. Onnan is nyomunk egy live-ot Oliviával. Gratulálok az autót, köszönöm szépen. Ne írjatok már be ilyenekkel olyan dolgokat, amiből tudjátok a konfliktus, meg így úgy amúgy leszárjuk a konfliktusokat. Mi úgy élünk, hogy Az beírnak csúnyákat, nem is rajzék. de nem csúnyát írnak be, nem csak olyan emberekről beszélnek, akikről... De ne hánytorgassanak olyan embereket, akik nem sértenek másokat. Miért? Nem mondjanak már olyan... Hát de olyat, aki sértett, olyanokat írogat. Ne írjatok be, légy szíves senkit, nem vagyunk kíváncsi senkire. Hú, az a Pocahontas, jaj, de finom. Ennek a Pocahontas Killer Tigernek írjátok már meg, hogy párbajozni akarok vele. Jön már.